ez a közösségi kártyaprogram, tulajdonképpen ez egy udvarhelyi találmány, hogy úgy mondjam. Az Udvarhelyi Közösségi Alapítvány kezdett el egy ilyen közösségi programot. Nekünk ez nagyon megtetszett, és akkor mind jó gyakorlat átvettük, és háromszéki környezetbe ültetve elsőként a Bertis céget kerestük meg, úgyhogy 2012-ben a Bertis és a Merkur üzletekkel indult be ez a program. 10 év alatt tehát nagyon sok előnyt jelentett, vagy nagyon sok pozitívumot hozott a közösség számára, ugyanis a közösségi kártya, mint olyan, egy bónusz vagy hitelkártyának mondhatjuk, amelynek egy hozzáadott értéke van, hogy nem csak a felhasználót ajándékozza meg 1%-kal a vásárolt értékből, hanem a partnercég ugyanazt az értéket egy közösségi alapba befizeti. Úgyhogy gyakorlatilag a partnercégnek 2%-ába kerül, 1%-ot ad a felhasználónak, 1%-ot a közösségi alap javára, ami azt jelentette a gyakorlatban, vagy jelenti, hogy valahányszor ez a kártya használatban van, a vásárló gyűjt vele. Tehát nem csak magának szerez egy kedvezményt a vásárolt értékből, hanem gyűjt az alapjavára. Úgyhogy ez eszköz lényegében egy nagyon közkedvelt gyűjtési módszerré vált, tehát kialakult egy elég stabil vásárlói közösség, és a 10 év alatt közel 3 milliárd értékben gyűlt, folyamatosan természetesen a közösségi alapban, tehát úgy mondhatjuk, hogy ilyen értékben fektettünk vissza a közösségbe, különböző közösségi programok mentén. Erdővidéken 2012-ben indult, akkor a Hermann Gyógyszertár csatlakozott, mint partner, igazából a programindítás évében, mert hogy megye szinten ugye 2012-ben indítottuk a programot, és ez ugye egész 2018-ig ugye a Hermann Gyógyszertár részvételével jelentette a baróti vagy erdővidéki részvételt a programban, és ezt követően 2018-tól a Deák Hámor cég lett partnerünk, és igazából akkor történt egy lényegi változás, ugyanis a korábban nagyon kis összegek kerültek be a kártyahasználatból, tehát kis létszámú felhasználó használta, és igazából a 3 Deák Hámor üzletnek a kapcsolódásával változott meg ezt mennyiségileg is. Itt már tehát megnőtt a felhasználóknak a száma, ettől függően természetesen az alapba is nagyobb bacska összegek kerültek be, amit minden évben visszafektettünk, akár ösztöndíj, akár őshonos gyümölcshacsemeték családoknak való ajándékozása, akár mármint honismereti kirándulások formájában. Tehát ez alatt az időszak alatt 18-23, hát most augusztusig mondanám az összeget, olyan 80 000 lej értékben gyűlt az alapba, és 65 000 lej értékben történt befektetés, tehát visszafordítottuk a közösség javára. Körülbelül 1000 felhasználó van, tehát nyilvántartásban Erdővidékről, tehát ennek körülbelül a 85%-a baróti lakhellyel, de azon túl a környező falvakból, tehát Bodos, Vargyas, Alsórákos, Felsőrákos, mármint Felsőrákos, bocsánat, Kisbacon, Nagybacon, tehát így, ahogy láttuk a bejelentkező lapok alapján, és az 1000 felhasználóból körülbelül 30%-a az, aki rendszeresen használja a kártyát. Hát ez azért elég kevés, nem? Hát ez attól függ, mert csak a saját gyakorlatunkból kiindulva az ember a nagy rohanásban bizony hajlamos arra, hogy megfeledkezzen a kártyát használni. És hogyha nem kérdeznek rá a kasszánál, hogy már van-e közösségi kártya, vagy a kártyácska, akkor bizony bármennyi is jó indulat van benne, és tudja a kártyának az értékét, elfelejti. Úgyhogy véleményem szerint az, hogy 300 ember használja rendszerességgel a kártyát,
Ez egy jó eredmény, tehát jó aránynak mondható. Ugye a Bertis 2018-ban a saját hűségkártyáját bevezette, úgyhogy igazából a továbbiakban már mind közösségi kártyapartner nem vesz részt a programban, de továbbra is az alapítványi tevékenységek támogatója. Volt olyan időszak, amikor 40 000 felhasználó volt a nyilvántartásunkban. És a kilépés előtt, amikor már kezdte lassan a saját hűségkártyáját bevezetni, akkor már ugye a kasszáknál is elmaradt a gyakorlat, hogy rákérdezzenek a vásárlókra, hogy van kártyácska, mert ez olyan megszokott volt, és még így is 6000 ember használta, anélkül, hogy figyelmeztették volna, hogy van-e közösségi kártyája, ami nagyon pozitív, mert azt jelenti, hogy sikerült egy stabil vásárlói kört kiépíteni, vagy egy stabil közösséget, akik megértették a kártya lényegét. Tehát nem azért használták, hogy az az 1% kedvezmény a vásárolt értékben, hanem azért, mert tudták, hogy minden alkalommal jót tesznek a közösségét. Ugyanis ez a kártya használat hozott gyakorlatilag 19 köztéri befektetést a megyében, Barót, Kézdivásárhely, Kovászna és Sepsiszentgyörgy, és mindamellett még nagyon sok támogatást különböző formában. A program nyitott. Minél többen vagyunk, annál jobb eredményeket tudunk közösen felmutatni, annál jobban tudunk a közösség javára lenni, úgyhogy természetesen, hogy lehet csatlakozni a programba. Bízunk is benne, hogy ez még tovább bővül, és az erdővidéki programrész nagyon meg fog erősödni. A közösségi kártyák, tehát aki szeretne közösségi kártyára regisztrálni, az jelen pillanatban a Deák Hámor 3 üzletében, a 2 baróti és 1 bardóci üzletben teheti meg. A kasszáknál kell igényelni a kártyát, nagyon röviden kitölteni egy adatlapot, és az alapján már is kiszerzőheti a kártyát. Most még annyit említenék meg, mint hogy ez egy nagyon közeli akciónk, amit most bonyolítottunk, hogy tekintettel arra, hogy ez a program több tényezős, és benne a vásárlónak nagyon fontos szerepe van, ezért úgy gondoltuk, hogy a kártya alapnak egy részét arra használjuk fel, hogy méltányoljunk és megköszönjük a vásárlóknak a rendszeres részvételét a kártyahasználatban, úgyhogy 60 darab egyenként 100 lej értékben vásárlási utalványt sorsoltunk ki a közösségi kártya felhasználók között. Ez a múlt héten történt meg a Deák Hámor cégnek az irodájában, és ezzel is gyakorlatilag a köszönetünket kívánjuk kifejezni a felhasználók felé.